kívánok mindenkinek, és mindenkit szeretettel köszöntjük a mai hashtag bocskorban. A vendégeim Vosala Rozina, Zsidró Tamás, Gangsta Zoli, és Hajdú Steve. Én tiltakoztam egyébként, hogy majd olyan csapat jön össze, hogy három férfi, egy nő, tehát legalább még egy ilyen női kiegyenlítést vártam volna az összetételben, de nem tudtam. Én lélekben az vagyok. Te meg női, most mindenki bevállalja, Zoli, nem? Hadd ne. Tamás, te női fodrásznak tanultál. Én tudok nőként gondolkozni. De nem mondod. Abszolút, teljesen. De csak én egész nap nők között vagyok. Tehát sokkal többet gondolkozok úgy, mint a hölgyek, tehát úgy, ahogy velem megosztják a gondolataikat. De például, hogy mit mondom? Sokkal többet beszélem, ugye? De és még hetero vagyok, ugye, nyugi. De észrevetted, hogy hasonulsz valamiben? Abszolút, tehát, mozdulatok, sokszor, gesztusok? Nagyon sokszor a nők pártján állok. Olyanban is, ahol igazán a... Hát férfiként a férfiak pártján kéne egy gondolkozni. Egy példát mondjál már például. Hát most így hirtelen nem tudok, de, ja, de sok ilyen. Mondjuk vállásnál egy férfi, egy nő el akar válni, a nő pártján állsz? Hát azért a vállásom után már nem annyira. Szerintem kezdjük is el Rozi nagy örömére, hogy elég sokszor beszélgettünk a futballról. Szereted. Mindig van foci téma? Na, vagy csak akkor, amikor én jövök? Amikor te jössz. Meg a kabát, Peti, tehát akkor muszáj. Valamivel játékba kell hozni. Nem, ezt neked... Attól még, hogy együtt voltunk a dzsungelben, én nem ragaszkodom ehhez a foci témához állandóan. De ennek talán örülni fogsz, mert ugye te is mondtad, meg mások is mondták, hogy legyen már valami következménye a sikertelenségnek. És most itt van egy hír. Fél havi fizetésüknek megfelelő összegre büntette a labdarúgókat a DVTK, ez a Diós Győr. A pénzbüntetés mellett a játékosoknak le kellett adniuk a használatra kapott szponzorautókat. Az intézkedést az utóbbi hetek eredménytelensége és a mutatott hozzáállás miatt hozta meg a klub. És mit csinálnak az autókkal? Addig nem adják oda valakiknek? Nem lehet jelentkezni, hogy ezeket a szponzorautókat addig használnak? Nem. Ott van a sporttelep parkolójában az összes autó, tehát az egyik játékos el is mondta. De milyenek? Ott azért vettek fel. Kényszer autó. Aha. Képzeld, az egyik játékos elmondta, hogy elmentek edzésre a szponzorautóval, leadták az autót, és busszal kellett hazamenniük. Nem. De várjál, az volt a kihívás, hogy jegy nélkül. Hát, hogy úgy menjünk. Mert a pénzt sem kapták meg, nem volt miből lenni. Egyébként az van mondva, ugye, hogy a fizetésüknek a felét, tehát a bejelentett fizetésükre, de mivel minimálbérre vannak bejelentve a DVTK-n, ezért 12 000 forintot vonnak le. De most ezt hogy érted, hogy négy autót adtad? A csapat négy autót kapott. És aki jól futballozik, vagy jól véd, vagy jól szalad. Ezzel akarják... Jól szalad, ezt mondtad? Ezzel akarják ösztönözni a srácokat, hogy játszanak. Szerintem a probléma nem ezzel van. Nem az, hogy levonják, nem szaladtak, meg nincs csak pénz. Siettek, az volt a baj. Hanem az a baj, hogy ezeknek a fiatal futballistának nincsen jövőképük. Tehát nincs jövőkép. Tehát mi a francér hajcson, hogyha az lesz, hogy 10 év múlva majd egy rakodó munkás lesz valahol a dió. Ez nem így van. De nem így. Én szerintem azért nagyon sok focisták. Nagyon jól kereső focista van Magyarországon. Na mondj egyet. Hát most mit tudom én? Nem tudom, de hát nagyon sok olyan focista van, akik a válogatottban kikerülnek külföldre, óriási pénzeket. De hárman vannak. Jó, vagy öt négy autóra. Miért az a fecesín, az nem jól keres? Ez a fecesín. Ez ki? Nem tudom, én azt látom, hogy mindig jönnek hozzánk a focisták, jól vannak felöltözve, óriás csajozás, rátevésze, szerintem ők jól élnek. Tehát minden megvan, ami kint, csak a foci nincs. Hát szerintem az a fél fizetek, legalább 4 millió forint. A fél fizetés az legalább 4 millió forint. Ez a négyes, ez egy ilyen bűnös szám, nem a ők egyébként egy ilyen sikertelen szériában vannak, és a kiesés közelében vannak, de én most egy picit, bocsássatok meg, megvédeném őket. És megmondom miért. Mert végül is egy futballklub az nem más, mint egy üzleti vállalkozás. Tehát ha belegondoltok, hogy a versenyszférában ugye
mondjuk egy cégnél van egy szerződésed, a szerződésben le van írva a fizetésed. Tehát hogy lehet az, hogy egyszer, nyilván az ő fizetésük egy szerződésben, hogy lehet az, hogy elveszik a fizetésed felét? Az úgy, szokott lenni, hogy prémiumot nem kapsz, úgy, jutatásokat nem kapsz. Úgy, van kötve. Hát ne hülyeskedj. Hát de hogyha te itt össze-vissza adognál, és egy mondatot nem tudnál mondani, szerintem megkapnád a lóvét? És le kéne állni az autóval a garázsba. Mehetnék, és körbe sietnék négyszer a pályát. Nem, Rozi, egyrészt te is tudod, hogy nem fizetéseket szoktak megfelezni cégeknél, hanem prémiumokat megvonni. Én nem láttam az ő szerződésüket, de szerintem pénzzel motiválni, nem úgy, hogy csak prémium, hanem hogy az igenis el lehet veszíteni belőle, ez a világ legnormálisabb dolga. Sehol nincs ilyen. Ki szoktak rúgni embereket, hogyha nem csinálják jól a munkájukat? De többször nem lesz ki focizó. Téged is? Tehát akkor nem lesz ki focizónk, ha mindenkit pénze? Kirúgnának. Hát miért most valaki focizó? Hogy lehetne őket másképp motiválni? Én úgy motiválnám ezeket a fiatal futballistákat, hogyha nem játszanak jól, akkor jövő héttől eresgézniük kell, ritmikus tornának. Azt annyira szégyelni, hogy elkezdene a kikába. Igen, ez tudom, mikor... Szalaggal, labdával. Labda az van. Az olyan, labda van, azt nem is kell venni. Freestyle. Amikor a kislány elsős a kisfiú az általános iskolában, és a tanárnő kérdezi, hogy kinek mi a foglalkozása a szüleinek, és akkor a kisfiú mondta, hogy az én apukám az egy ilyen melegeknek föntartott helyen tanga bugyiba táncol. És akkor a tanító néni meglepődött, és osztályfőnöki órán félrehívja a kisfiút, hogy ne haragudj már, hogy rákérdeztem, olyan kellemetlen, hogy apukád mival foglalkozik, mire a kisfiú mondja, hogy ezt csak kitaláltam, az NBA-ben focizik, csak azt úgy szégyen. Nem gondoltam volna, hogy itt a foci témában a Rozi lesz az egyik legvehemensebb. Most még egy picit térjünk vissza, azt mondja, hogy a mutatott hozzáállás miatt. Tehát eredményt de hogy áll hozzá? De várjál, hát nem áll hozzá. De minden, késik edzésről, nem futja előbb megy el, másnaposan érkezik. Mit tudom én, hogy áll a pályán. Nem fut. De ti is tudjátok, hogy a futball az nem csak az egyén teljesítményen múlik. Hát ez egy csapatmunka. Tehát csapatba tehát, jó, oké. Tehát hogy ő úgy rosszak, hogy együtt egymásért összetartás, és mindannyian legyünk rosszak. Én úgy gondolom, arra nem gondoltál, Gábor, hogy egy ilyen csapatban azért vannak generációs különbségek. Tehát mondjuk egy Kabát Peti még tavaly ugye futballozott, de ő egy idősebb játékos, valószínű a fiatalokra rászól, hogy hé, ne fussál már. Hát azért én sem tudok már. De tényleg, ülünk egymásra szembe, és szidod a Petit, de tényleg. De nem szidni akarom, hanem szerintem ugyanez van. Tehát nálunk is, én már idősebb színésznek számítok, a fiatal mondta, színészre rászól. Jól a szöveget. Ne tanulnál meg ilyen hamar. Majd a főpróba. Na jó, akadjuk le a fociról, és nézzük meg más helyzetekben, más cégeknél. Tehát például Rozi, mondjuk az éttermednek elkezd valami miatt kevés bevétele lenni. Az étterem sikere, azt te is tudod, múlik egészen a takarítónőtől, a séfig, a felszolgáló, a DJ, a nem tudom, image, dekorát. Rengeteg minden nem múlik. Oké, akkor te levonod-e a fizetést, és ha igen, kitől? Mindenkit kirúgni. nem, ez... lehet, hogy együtt kéne dolgoznunk. Ilyen jó ötleteid vannak. Az a baj, az úgy nem jár be. Nem, alapvetően nagyon fontos, hogy a probléma forrását ugye megkeressük. De én erről beszélek a focinás, igen. Oké, de itt meg kell nézni, hogy ki bomlasztja a csapatot. Ki az, aki azt mondja, hogy gyerekek, be lehet érni 10 perce később is. A Kabát Peti. Tehát, a Diósgyőrbe. Leutazik direkt azért. Elképesztő, hogy két tényleg így szígyi a kabátot. Imádják egyébként. Hát úgy se érti, hogy szígyjuk. Ő annak örül, hogy róla beszélünk. Na Rozi, tényleg mit csinálsz? Ne, én azt gondolom, hogy meg kell keresni a probléma forrását. Tehát én olyanért váltam már meg kollégától, mert visszajutottak olyan információk, hogy egyszerűen bomlasztja a csapatot, szítja a konyha mondjuk és a pálya közti, tehát a felszolgálók és a pálya közti indulatokat gerjeszti, folyamatosan az üzletvezető ellen szítja a többieket. A tüzet, hát de a dolga. De az a tűz, az kell a konyhán. És őtőle ezért, hogy a csapat jól működjön, meg kellett válni, mert nem volt jó hatással. Oké, de akkor őt te megtaláltad, és nem az egész csapatot büntetett kollektíve. Hát itt erről van szó, és nyilván nem a pénzét tudod elvenni tőle, hanem valami más módon. Hát, nem úgy volt, hogy
sivaszba este. Négy autót vettek el? De 11-en vannak a pályán. Én négy autót vettem. Te még most leakadtál a négy autónál? De nem autót. Hát akkor nem mindenki. Már rég egy éttermet működtetünk. Látszik, hogy mindannyiótok úgy van autó tulajdonában lévő személy, hú de szépen fogalmaztam, hogy egyedül jársz a kocsival. De hát ugye ezek négy-öt személyesek. Minden edzés végén elindul a zene, és így elkezdnek körbe menni a játékosok. És így megáll az elég, hogy te már biztos, hogy busszal visz? És négyig játszák. Kocsom jön! Hát 11-esekkel hagyjad már, soha nem lesz vége. 11-esekkel 0-0. Zoli, nézzük a te műfajodat. Koncert, játszotok, zenét, tényleg a lelketet be. És a basszus gitáros borzalmas aznap este. Ugye utána nálatok aztán a gázsiosztás az így történik ilyen pakliban, nem tényleg leemeled, vagy te leemeled a felét a paklinak, a basszus gitáros. Én akkor is leemelem, hogyha jól játszik, de ez nem ezen múlik. Tehát megkérdezem tőle, ha még tud beszélni, hogy miért játszottál ma ilyen gyengén. És ha azt mondja, nagyon helyes meg vagy, dicsőben, semmi baj, mert ez itt nálunk belefér. Így mert kell. Így is kell ezt csinálni, mert velem is volt ma olyan, hogy sajnos 5 szám után véget ért a buli, mert egyik oldalon felmentem, és azt mondta, hogy nem való! És semmi soha többet, és a másik oldalon a 5. nóta után, miután csak azt tudtam mondani, kelet oldal, nyugat oldal, 5-ször minden számra, ezzel próbálkozni, és a gitáros végtől, és akkor azt mondták, följött egy ilyen megedő, mi veszünk végig a koncertek, és lesétáltattak a másik oldalon, tehát akkor magamtól is lekezdtem, akkor magamtól levontam. Aha. Azt tényleg, akkor szétosztottuk a többiek között, ez halálkomat. Hát nem érdemeltem meg. Steve, mitől rossz a színházban egy előadás? Ugye az is egy hát társulat. Sok úgy rajta kívül. Ha én nem vagyok benne, akkor jó szokott lenni. Keresitek az okát, lenne ilyen. Én ahol játszom, akkor mindig megtalálom a leggyengébbe, általában abba próbálok belerugni, és őt teszem meg felelősnek. A természetben tényleg, ugyanígy van ez. Az oroszlánok, mit tézd ki? A nyomignut, érted, hátul megy. Még kicsit, most. Ha a rendező engem felelősségre van, hogy úristen, nem tudod még a szereped, akkor kiválasztok, ha van a darabba egy törpe, általában őt. És maga, na nézd, ő mondta nekem, hogy hogy ezt csináljam. Tehát a felelősséget egyből máshol hárítom. Komolyan. Na jó, és most jöjjön a, hát nem csak a hét, hanem talán az évtized híre. Méghozzá az, hogy előállították, majd bűnügyi őrizetbe vették Gyárfás Tamást, Fenyő János médiavállalkozó meggyilkolásának ügyében. A rendőrség közölte, hogy G. Tamás, most már így jelk, hogy G. Tamás, tehát már... De mondd ki. Hát, ha valaki nem tudja, mi? Igen. És mi van mögött a Budapest lakos 60? Már 60... 9. 69, G. Tamás, Budapest. Viszonylag egy frissebb Budapest lakos 69, így van. És ugye az ő ügyében megalapozott a gyanú az emberölésre való felbújtás okán. Ez olyan, mint elkapnak egy német menekültet Paraguayba most, 640 éves, nem tudja, hanyadikán van elseje, érted? És táborús bűnös, hogy mi feje? Milyen háború? Már hova már? Jó, de, jó, hát de ez is érdekes, de vannak olyanok, amik nem évülnek el. Te is ezt mondtad? Gyilkosság az nem igen. Évül el. Ugyanezt mondtam, hogy visszhangod. A gyilkosságra való felbújtás sem évül el, tehát ilyen téren erre azért, hát nem tudom, hogy lehetett-e számítani, de ha belegondoltok, azért a 90-es évek az egy igazi vad kelet volt Magyarországon. Nem tudom, Rozi, te hány éves voltál, de mi mindannyian nem emlékszünk. Még nem élt. Én nagyon emlékszem arra az időszakra egyébként. Igen, meg arra... Csak a külső lepkére. Nem, egyébként akkor már... Melyik volt az első legód? Nekem G.I. Joe-im voltak, jó? Nem Legóim, meg Barbie bobák, és azok harcoltak egymással a G.I. Joe-k. És a Barbie bobák, de szerintem nem erről beszélünk. Nem erről beszélgetünk. Nem, egyébként igazából számomra ebben az ügyben nem az a kérdés, hogy most elévül, nem évül, hanem hogy ez a hangfelvétel hol volt 20 éven keresztül. Ez egy érdekes kérdés. Nem 20 éves hangfelvétel. De. Nem. De. Igen? De. Ez 20 éves. Ez a hangfelvétel állítólag... Nem. Ez a, de. Nem. Állítólag igen? Azt tartalmazza, de nem tudja még senki pontosan, azt tartalmazza, amikor Gyárfás megbízta Portikot, hogy nyírják ki Fenyőt. Portis Lajost? Magtot adott. Akkor őt is előállítják? Vagy ér még a Portis Lajos?
Na várjatok. De várjatok, akkor a portikról lehetett tudni, hogy minden beszélgetést rögzít, fölvesz. Igen, ezt mondta egy rendőr. Rozi azt kérdezte, ki az a Portis Lajos? Sakkozó. Nemzetközi saknagymester. Igen, jó, hát így már megvan, csak nem értettem, hogy ez a gyilkosság ügyesemű. Fejbe dobta egy parasztal. Nem, nem, gyilkosság ügyesemű. Tehát Portik Tamásról van szó. Portik Tamás, igen. Ki kezdte elmondani? Én nekem csak az a furcsa, hogy ebbe a világban már bármilyen hangmintát, egyebeket össze lehet állítani, persze, igaz? Tehát bármit meg lehet mókolni. És ezt, szóval, hogy ezt most is legyárthatták igazán. Akkor játsszuk el, te vagy régi tehát, hangmintát. Simán. Én megbízlak. Igen. Szóval, hogy ez... Egy az furcsa. Ez nagyon furcsa nekem, hogy pontosan mikor, hogy miért most kerül elő ez a dolog. Én ezzel kapcsolatban azt olvastam, hogy Gyárfás a hangfelvétel birtokosa, méghozzá az elkövető Rohácsnak a testvére, állítólag ők zsarolták Gyárfást már egy ideje. Aha. És a Gyárfás elment a nyomozóhatósághoz, és elmondta, hogy engem zsarolnak egy hangfelvétellel, miszerint én öltem, vagy ölettem meg. Ez mikor történt? Ez nem olyan kicsit. Pár hónappal ezelőtt, novemberben elment. Igen. És hogy állítólag ennek kapcsán kezdtek el nyomozni egy hangfelvétel után, hogy létezik-e egyáltalán ilyen. De ne is ebbe az ügybe menjünk annyira... Tessék? Akkor okos volt. Tehát... Lebuktatta saját magát. Igen. Vagy... Van egy ilyen verzió. Nyilván nem fogjuk Gyárfást itt most elítélni, hiszen majd a bíróság elítéli, hogyha valóban elkövette, de tegyük fel tényleg ő. 20 éven keresztül hordozza ezt a titkot magában. Uh-huh. Ugye elkövették, ez 1998. február 11-én volt, amikor lelőtték Fenyő Jánost, nyilván onnantól baromira izgult, hogy mi lesz, majd valamikor aztán megnyugodhatott, hogy ebből nem lesz már semmi. 20 év titokhordozás. Lehetetlen. El tudod-e képzelni, hát van talán felesége, gyermeke mindenképpen, hogy ő ezt bárkire rábízta. Akár ő, vagy akár hasonló esetben nem. Bárki. Sokkal profibb a csávolnál. Hogyha tényleg ő csinálta, akkor ez egy nagyon tudatos döntés volt, amivel biztos, akárki, aki egy ilyen horderei döntést meghoz, szerintem pontosan tisztában van azzal, hogy neki mentálisan mit kell elbírnia az élete hátralevő részében. De hogyha meggyónod egy papnak, ugye a pap nem adhatja tovább. Nem hiszem, hogy hithű keresztény lett volna. De miért ne? Tehát lehet, hogy annyira nyomja a lelkedet, és elmégy valakinek, mondjuk a fodrászom. Egy fodrászom. És röhögni fogtok, meg van fodrászszála a gyilkosságnak, ugyanis a János fodrászhoz indult. Képzeld el, fodrászhoz indult. És az egy nagyon érdekes dolog, utána engem nagyon sokat hívogattak ezek a napi lapok, hogy biztos hozzám jött, nem hozzám, az előző főnökömhez ment. Ki volt és, az? Hát most Rohács. De viszont, figyelj, csak hogyha elkezded összerakni a témát, a mozaikot, akkor ugye az én előző főnökömhez elég nehéz volt bekerülni fodrászatba. Jó, a Jánosnak biztos könnyű volt, de belülről biztos, hogy valaki súghatott, hogy ez elmegy fodrászhoz. Mert honnan tudták, hogy merre megy? Érted? Mindig onnan tudták, hogy ott lesz. Onnan tudták, hogy pirosat fog kapni. Gyerekek. Hát mindig egy csomó olyan dolog volt. Láttam filmben, hogy ülnek fönn. Kiszámolták, zöld után jön a piros. Az, hogy izgultak, hogy nem sárgálat. Na, matematikus, nem kell hozzá ezért pataki fejszámoló. De igaza van a Tominak. Érted? Hát olyan véletlen. Zöld, na piros jön, öcsém. Várjátok. Az vár ki? Honnan tudták, hogy nem a páncélozott merciével megy? Hát, mert az direkt... Kettő mercie volt, nem a páncélozottba ült a be, szerencsétlen. A volt. Igen, hol van egy páncélozott? Várjátok, a Rozi... Elvékonyan ott a páncél. Rozi, te tudsz valamit Fenyő Jánosnak a napi rutinjáról, ugye? Nem, ő mindig onnan jött le a Fenyő Vikó villából, azon a Margit hídon, a Margit igen, utcán Margit. Keresztül jött le, és ment át a hídon be a belvárosba. Aha. És ezt lehetett tudni egyébként, mert a napi rutinját neki azért nagyon nagy stáb irányította. Igen. Tehát a titkárnők, sofőrök, biztonsági személyzet irányította. Pont ez a furcsaság, hogyha volt biztonsági embere, akkor az mindig arra, gondolom, arra ösztökélte, hogy más útvonalakon. De aznap megtévesztésből direkt ugyanúgy remény mindig. Pontosan. De én most visszatérnek erre a pszichés állapotat. Te azt mondjátok, hogy nem kerülhet egy ilyen gyilkosságra felbújtó valaki, aki nyilván ezt baromi jól kitervelt, és stb. Nem kerülhet olyan lelki állapotba, hogy ezt el kelljen mondani valakinek. Hát ha csak nem egy fodrász vagy egy pap. Nem, én most gondolok például az élettársára, a feleségére. Hát figyelj, szerintem biztos, hogy nem. Nagyon sokáig. Én
ilyen megcsalásról tudok mondani, a G. Dénes György mindig azt mondta, hogy ha rajta kapnak egy megcsaláson... Messze nem olyan nagy teher. Tagadni kell. Mindig tagadni. Persze. Nem szabad elmondani senkire. Senkinek. Jó. Szerintem ezt is tagadni kell. Nem szabad elmondani, és az agyad egy idő után elhiszi. Ebben a helyzetben tudom nehéz belegondolni. Mondjuk ti követtetek volna el valami hasonlót? Volna-e valaki, akivel rámernéd bízni ezt a titkot? Egyszerűen azért könnyíts a lelkeden. Én mondjuk két embernek mondanám el. Mégis. Egy új feleségemnek, a másik nem te vagy. A feleségednek elmondom. El. Mert nem bírnád. Angolul beszél, nem tudja kifecsegni. Meg lehet, hogy nem érti meg, amit mondom. Elmondanám neki, és így nézem. Igen, jó. Jaj, de jó, könnyítettem a lelket. Igen. Rozi? Nem, én szerintem nem ott van a nyomás, mert a nyomás az ott keletkezik, hogyha ezt megtudja valaki, és esetleg elkezd téged zsarolni. Tehát szerintem a veszély forrását minimalizálja az ember, tehát minél mélyebbre pakolja ezt magába mindenki elől, viszont ha kitudódik, hogy itt valaki tud róla, és engem elkezd zsarolni, na ott kezdődik az agyrém. Tehát ott kezdődik az a beláthatatlan ez oké, de ne kerüljünk egészen a zsarolásig. Eltelik 20 év, akkor egyszerűen megnyugvásból, nem mondod el? Nem. Nem lehet, hogy részegen kifecseget, hogy berugsz, és sok figyeljetek, ilyen volt. Volt egy izé, és akkor részegen elmondod. Én azt gondolom, hogy annó már ez valahol kiderülhetett, mert a Tamás az egy nagyon nagy volumenű férfi, így a egész Magyarországon. Smely Tamás, már ugye a politikusnak a gyárfás. Igen, nagy volumenű, tehát ő biztos, hogy egyszer-kétszer henceghetett itt-ott ezzel a dologgal talán. Tehát, hogy de az időszakban, amikor a Vadkelet voltunk, akkor itt mindenki erősködött. De hogy? Tehát figyeljetek, azért, hát emlékszetek. 100 liter olajat szőkítettem. Pontosan. Ó, én meg kokain csempésztem be a végbelembe. Ó, én meg megrendelést adtam, hogy kinyírják a fenyőt. Kicsodát! Semmi! A tuját, azt akartam. Az egy fenyőt kivágtam. Nem, hát, lehet, hogy félreértés volt, díszítsétek föl a fenyőt. Némi logika lehet abban, hogy... Értem. Hát ugye ezek szlovákok, a rohácsék. Mit mondod? Hát valami fenyő. Hozzátok el a fenyőt. Oké. És este meg... Megvan? Hol a fenyő? Milyen? Igen. Kész. Mi kész? Hol van? Én mit csináltatok? Ilyen karácsony van. Karácsony. Február 11. A jövő is van karácsony. Lehet, hogy február 11-e, hogy szedjétek le a fenyőt. Júlyan! Hát lehet! Bocsánat! Köszönöm, én egy relatíve komoly témát akartam ebből. De velünk? Nagyon nehezen bírjuk, hanem főleg a Zolival ketten a komoly témán. Szedjétek le, ez valami zsenyát. Jézus Mária! De nem gondoltál? Nem. És ez 20 év után 20 év után esik le. Jó, akkor én azt gondolom, hogy váltsunk témát. Egy picit lehetünk a gasztronómia felé. Szellemi fogyatékot. Ez több napja jár-e az országot, és ellenőriz a Nébih, méghozzá a lángos sütőket. Ó, szegények. Gyermekünk kedvenc kajája, vagy korunk kedvenc kajája. Zsíros állás. Én most is szeretem a lángost. Igen, a lángost ezt lehet, nem? Abszolút. Is lesz. Nagyon találtam egy zsíros állást, elmentem lángosni. Régen zsírba sütöttél? Olajban. Milyen egy jó lángos, csak még folytatnánk a... Tényleg milyen színű, milyen az állaga, milyen egy jó lángos. De ezt ellenőrzik? Ezt igen, azért mondom, azért kérdezem. De igazából hát a probléma az egyébként, tehát a legnagyobb költség az egész lángos sütésben az olaj. Igen. Tehát az két naponta nincs lecserélve minden másnap, ami egy nagyon nagy mennyiségű olaj. A legjobb az
Vízzel nem lehet? Vízzel lángos főzni? Nem. Jó, és majd jön egy idegen szó is, ezzel a sütéssel kapcsolatban az akrilamid, majd lehet, hogy te hozzá tudsz fűzni egy-két dolgot. Igen, fel fogunk világosítani. Nekem is volt, de már a névig szerint milyen a tökéletes lángos, és az összes többit ki kell dobni. Na, erről fog majd beszélni egy pár perc múlva a reklám után. Hogy a lángost mindenki szereti. A lángoshoz milyen élmények fűznek? Nekem strand. Nekem Hortobágyon volt egy Karcsi nevű srác. Hát nekünk srác. Őt hizlaltátok, nem őt vágtátok nem, le? Nem, ő már felnőtt volt. Ő volt a lángosos, az volt az első német szó, mert ki volt írva, hogy Fladen. Az a lángos, Fladen? Fladen? Fladen, az egy, igen, az jó, egy ilyen, az egy kisütött valami, igen. Mindegy, Hortobágyon ugye a német turisták miatt ki volt írva, hogy Fladen. És a Karcsi mindig a nagy szünetben, a 20-as szünetben jött lángossal, ami megmaradt neki aznap. Nekünk árult, a dobozos tejjel és kakaót lehetett hozzávenni. 5 forint volt a kakaót. Kettő együtt. Aha. Hát mert az egyből megcsikart, értem. És nem kellett bemenni a más matek órára. Azért gondolom, az így együtt az azért... Az... De azóta akkor, is úgy szeretem. Komolyan kakaóval. Utána sietés van, mint a Diósgyőrt. Soha nem voltam nagy... lángos rajongó. Ja, annyira nem. Én fokhagymáson szeretem, még emlékszem, hogy a strandon szólnak a nagymamámnál. Ecsette, kereget. Ecsette, ilyen tollakkal. Tollakkal. De még mindig gyerekek, ez még mindig van, így van. Hát tehát nem abszolút. Lehetett, a tehát ez nem a múlt. Is. Hát igen. Ugye, igen. A Tihanyi placon most már úgy mórikázzák, hogy beletesznek csülköt. Képzeld el, összezárják. Az egy kivélőtál. Hát figyelj, utána két napig nem vagy éhes. Attól az a kötény hastod. De lehetett. Sokan Angliában magyarok próbáltak kürtős kalácsot is, meg lángos kis át, nem jön be rásol. Micsoda a kürtős kalács? Hát a kürtős kalács egy sikertörténet Amerikában. Hát az összes fesztiválon kívül, már Kosztarikán is vannak kürtős kalácsok. Na jó, de ott szívják. Nem jön maikán, hát nem jön maikán. Na, de hogy marad-e vagy sem, mert valaki ezt bedobta, hát most a Nébih lángos kommandója járja az országot, és azt vizsgálják, hogy milyen hőfokon sütik ugye a büfék a lángos. 175. Ha túl magas a hőfok, akkor rákkeltő akrilamid keletkezik a lángos felületén. Oly. És akkor most idézem a szakembert, ő azt mondja, 175 fokos bőzsiradékban, olajban kell sütni, és nem sötétbarnára, hiszen ezek a szénhidrátok, ezek a redukáló cukrok úgy alakulnak át akrilamiddá, hogy látszik a színén a lángost aranyságára sütni. Na most várjatok, és most aggódnak ugye a lángos sütők, mert vélhetően sok lesz az ellenőrzés, vélhetően kimennek egy színskálával. És nézik, hogy sárga. Egy színskálával! Mint a fogyászatban, tudod? A praktikában hoznak egyet. Lángos komandó. Te mi vagy komandós? Komandós. Lángos kell. Mert ugye lángos komandósként úgy kell oda menned, hogy ne vegyenek észre, hogy te lángos kommandó, hogy lebuktasd ezt a szemét lángosütőt. Tehát fürdőgatyába, kisgyerekkel, bérbe, kérünk egy lángost, és várod, hogy 180 fokon van? Nem, 190, hogy hamar kész legyen. Jól van, lebuktatjuk a szemét, mocskos lángos sütőt. Nálunk bent a belvárosban történt olyan, hogy bejött egy kellemes külföldi pár, fényképezőgéppel, Budapest térképpel, pálinka, mondtam, hogy pálinka, persze, 2x4 cent birspálinka, leodaadtuk, kérték a számlát, kivittük természetesen a kis adóhatósági szlippel, majd elővett egy colstokot, és elkezdte méregetni, hogy az 4 cent az a pálinka, a fogyasztóvédelmi sem voltak ugyanis, és megszólaltak magyarul abban a pillanatban, elővették az igazolmányt, és így ültünk, hogy micsoda. Szóval ez a strandba kisgatyába, az tök áll. Tehát még német turistáknak is kinézhetnek, úgyhogy ez nagyon veszélyes. Igen, hát ez is egy érdekes dolog. Elkapnék egy ilyet. De Rozi, te vagy ebben a legjobban benne. Nem, nincsen ez túljátszva nálunk? Nincsen túltolva? Én azt mondom, rendben van, hogy ellenőriznek, rendben, hogy a mi egészségünket óvják, de ez már egy picit túl sok. De figyelj, több az ellenőr, mint az ellenőrizendő már. Itt semmi más nem fog történni, mint hogy jobb lángost fogsz enni idén. Mert egyszerűen el fognak kezdeni jobban figyelni az árusok arra, hogy milyen minőségben túl van esütve, alul van esütve, 175 fok-e, nem fogják bezárni a lángosokat, lehet, hogy 2-3-at meg fognak büntetni. De mennyire?
De azt nagyon. Nem. Érdek, hogy mennyire, de nagyon. Nem nagyon büntetik, nem zárják be. Én ismerek egy esetet. Nem, biztos, hogy drága. Szerintem az lenne a büntetés, hogy át kéne mennie fánk sütödébe. Hogy utál, hogyha hogy ugye az jós sós és az édeshez fúj. Nagy cukrokat. Komolyan, tehát nekem van egy történetem, egy balatonmenti büfében a tulajdonos egy ilyen üdítős üvegben pálinkát tett a hűtőbe a többi egyébként ital mellé. Aha. Amit nem soha szabad. Nem szolgált fel. De nem ha lehet. Nincs rajta zárjegy. Több 100 000 forintra büntették ezért. Miért? De ez túl van tolva. Azért, mert hogyha te illegálisan lefőzöl házi pálinkát, azt nem árusíthatod pénzért. De nem árusította. De azt de honnan tudja az ember, aki bemegy? Hát akkor büntesse, ha tud. Ha nem tud, ne büntesse. De mit nem tud? Tehát, hogy az ugye honnan tud, azt mondhatod, honnan tud. Hol a bizonyíték, hogy valóban árultad. Nem lehet zárjegy nélküli alkohol a boltodban. De ő ezt maga fogyasztotta. De ráutaló magatartás volt. Akkor legyen kint a kocsiban, legyen kint a kocsiban, és menjen ki, és ott iszok. Akkor meg a rendőrén rolítosan vezet. Ezek szabályok, amiket be kell tartani. Ez olyan egyszerű. Mi az, hogy itt a az a baj, hogy túl van szabályozva minden. Nincs túl, ezek nem igaz, hogy túl vannak szabályozva. Mert hogyha zárjegy nélkül beengedünk italokat a boltokba, akkor metilalkoholt fognak árulni a vidéki kocsmákban, és gyilkolják az embereket. Ez nincs túl szabályozva. Én néztem, pont ilyen élelmiszer kommandóról szólt egy riportfilm a német televízióban, és ott a következőt csinálták, elmentek egy aztán kínai étterembe, találtak különböző higiéniai problémákat. Azt mondta, hogy ez rossz, ez koszos, holnapra hozza rendbe, most csak figyelmeztetem. De ez így történt. Én nagyon sok mindenkit ismerek, aki tényleg először, amikor az ember kinyit egy éttermet, elkezdene, tehát egyrészt együtt lehet működni úgy, hogy úgy építsd fel, hogy ez higiéniailag, HCCP-be, ami a rendszabályozás. De akkor hol az izgalom? Most komolyan, hol az izgalom, hogy négy napja lejárt ez a marha hús, hogy most eladjuk, jó? Tudjuk még passzolni. Kiklopoljuk és rántott húsnak eladjuk. Jól átsütjük, ne, de már szaga van. Fújd egy kicsit parfümmel. Jó, nem, ilyenek voltak régen is. Én is nagyon bírom azt, hogy bennünket védenek. Nem, hogy nem tudom, rohadt húst áztattak citromos vízbe, nem tudom miben. Teljesen normális, mégis fölnőttünk. Egyébként nem rossz ötlet. Na de egyébként olyan is van, Rozi, erről biztos hallottam. Kis savasság lenne benne. Hogy vagy például ugye sztékeknél, különböző sztékek, nekem van egy ismerősöm, aki egy ilyen helyen dolgozik, hogy érvedik. Nem, tilos Magyarországon, tilos. Jó, ez egy probléma. Tehát az, hogy van az ugye a sztékeknek ez a nemes rohadás, ugyanaz egyébként, mint amivel a tokai aszú is készül, de az is egy nemes penész, ami megpenészedik, azt engedélyezik. Tehát a húsokat el lehet rakni napokra, sokkal jobb lesz a hús minősége. Hogy? Már nem értem. Tomi, nálatok milyen szabály? Nálatok is vannak mosótálak? Minden, nem tudom. Minden vonatkozik ránk. Tehát a veszélyes vegyszereknek a nyilvántartásától kezdve. Most például adatvédelmi ilyen átvilágítást kell csinálnom a fodrászatokra szerintem. Én meg azt mondom, hogy a Facebook már ilyen társtulajdonos vagy valami ilyesmi. Adatvédelmi, most csinál. 2 millió forintba kerül egy ilyen kis átvilágítás, hogy kezeled a vendégeidnek a adatait. Ezt nem mondod már. A munkatárs, ezt neked is meg kell csinálnom, bocsánat, ezt neked is meg csak szólok. De nálam nincsenek névszerűen. Tudod, hogy mekkora adatbázis rendelkez? Mert a foglalások, az e-mailek, őrület. Május 25-ig van a határidő, úgyhogy majd adok egy szakembert. Hú, sokkal tehát nagyobb gázsit kérek, bocsi, ez nagyon drága lesz. Ja, nézzük akkor az jó, ti még nem lettetek ellenőrizve. Hát próbáljon, én elmegyek. Tehát, nem. Kihívnak illegálisan télapónak, előre kéne venni. Én nem fogok lebukni. Illegális versmondás. Igen. Egyébként télapokat is szerenáldozzak a barátnőjének. Számlát egy számlát, három példány. De ha már itt a túlszabályozásnál vagyunk, mondjuk Zoli, képzeld el, hogy minden színpadon Magyarországon felszerelnek egy olyan kaput, mint a régen a metrónál volt, hogy bele kell fújni egy automatába, és csak az mehet fel a színpadra, aki józan. Akkor nem lesz koncertünk, nem lesz bűnt. Akkor feloszlik a zenekar, és elmegyek fodrásznak. Ugyan ez a színházban? Hányan színházban a színpadon? Nincs. Hát színházban nincs italozás. Azért nem mondod, az komolyan, ez régi történet? Hát nem, új inkább. Régen voltak nagy piás kollégáink, én nagyon szerettem őket, de ma már egyszerűen nem bűnt. Sajnos elmegy. Nem iszunk. Ha most gondolsz valamelyik társulatodra, mondjuk testhigiéniai szabály lenne. Hát, hányan? Nálunk az van?
Nálunk az van testigényei szobában. Hogy csekkolod? Hát úgy, hogy például, ha dohányoznak a felszolgálók, utána kötelező fogat mosni, kezet mosni, minden reggel megvan nézve, hogy frissen megvan hajuk borotva, mosva, körmük megvan csinálva. És azt most... ellenőrzi valaki? Hogy nem, az üzletvezető, ne az üzlet, hogy nem. Nem mondja. Hát, tiszta alsó nem figyelj, is kevenni? Van egy kollega, volt egy kollega, aki folyamatosan büdös volt. Hát most de ez honnan szaglott? Hát az izzadsága, ahogy dolgozott, az büdös volt, és nagyon-nagyon zavaró szerintem, egy étteremben oda megy, kiviszi, hát ez zavaró. És vettünk személyzeti dezodort, meg parfümöt neki, amit úgy közöltünk, hogy mostantól úgy kötelező használni a csapatnak. Jézusom. És de muszáj, nagyon hát most érted, vagy megválunk tőle. De azt mondta volna, ez nem az én illatom, ne arra, hogy nem kérem, köszönöm. Gyerekek, tehát mindenki használta volna csak őnek. Most eszembe jutott, volt egy előadás, amiben volt egy gyerekszereplő, ő volt a főszereplő, és kamaszodott, vagy igen, kezdett el a hormon, olyan igen, büdös volt, mint a... Ne, én ilyen büdöset még ér, de egy aranyos kisgyerek. És a többi tölelgetni. Minden tölelgetni, meg círó, úristen, nagyon büdös volt, és nem tudtuk rávenni honnan a többieknek, hogy gyere, mit csináljunk? Hát olyan büdös, titokba próbálták lefújni, de nem ügyes. Titok, ilyen, kitaláltam, hogy csináljunk büdösségi versenyt, hogy aki a legbüdösebb, az nyer, és kap egy dezodort. És egyből megnyerte. És ő megnyerte. Ugye egyből is kapott egy dezodort, befújta magát, büdösebb volt, mint előtte. Május végén, ez egy nagyon érdekes történet. Hát már így jó kezdődik. Köszönöm. Már az íze. Május végén egy napra bezár 8000 Starbucks, tehát az összes Starbucks az USA-ban. Azért, hogy érzékenyítő tréninget tartsanak az alkalmazottaknak a rasszizmus elutasításáról. Ennek az az előzménye, hogy egy philadelphiai Starbucksba bement két fekete férfi, WC-re akartak menni, de nem fogyasztottak, nem engedték őket, mondták, hogy rendben van, leültek és vártak. Mondták, hogy megkérdezték, hogy nem rendelnek, vagy nem kérnek semmit. Nem, nem, várjuk egy barátunkat. Rendőröket hívtak rájuk, és a rendőrök bilincsbe vitték el a két férfit, csupán azért, mert feketeként, ők gyanúsak voltak. Most a ügy óriási botrányt kavart, az üzletvezetőt kirúgták, és maga a Starbucks vezetője bocsánatot kért a két fiútól. Most arról beszéljük egy picit az előítéletekről. Van. De mi Amerikában egyértelműen létezik, és van a rasszizmus. Na de most magunkról beszélünk egy picit. Tehát, de most nem azt akarom itt nagyon félni, Magyarországon van-e rasszizmus, vagy sem. Hát mindenhol van. Lenne. Hogy mindenhol van. De ugye mindig is lesz, hogy mindig is volt. Benne. Tehát ez meg benne van, hogy aki kellene a rasszizmus zajlik ezekben az emberek, hogy azért, mert én roma vagyok, vagy azért, mert aha, néger vagyok, vagy azért, mert akár, tehát van egy ilyen, rögtön egy olyan reakció, hogy ez azért, nem azért történik, bárkivel ez történne, egyébként de te ebben, már rögtön azt érzed, ebben, hogy veled azért történik ez, mert neked más a színed, vagy uh-huh, más a vallásod, ez nem jó. Így teljesen igaza van az olyanak, én a világ legliberálisabb embere vagyok, és tényleg egyenlőként tekintek mindenkire. Én Angliában jártam iskolába, ahol nagyon-nagyon sok fekete osztálytársam volt. És az egyik a büfénél odajött hozzám kérni 2 fontot kölcsön. És mondtam neki, hogy ne haragudj, hogy nincs, tényleg nem volt nálam pénz. Uh-huh. És elkezdett lögdösni, hogy azért, mert feka vagyok. Uh-huh. És akkor én nagyon elcsodálkoztam ezen az attitűdön, és hogy tényleg benne van az emberekben, akik évtizedeken keresztül el voltak nyomva, hogy alapvetően agresszióval reagálnak egy ilyen típusú problémára. És ezzel mit hoznak ki, hogy az agresszió. Már megint csak az, hogy a feleségem azért a végén azt hozzak. Szőkehajú, fehérbőrű lány, és ő Észak-Angliába járt általános iskolában, nagyon sok pakisztáni osztálytársa volt. És ő otthon úgy liberális lány, természetesen úgy nevelték, hogy mindenkit szeretni, egyenlőség van. És volt két pakisztáni fiú mögötte ült, és mindig hónapokon keresztül a szőkehajú, tejfehér bőrű lánynak azt mondták, hogy milk. És hallgatta, de 3 hét után megfordult és meglökte őket. Óriási botrány, majdnem ki akarták. Ő hiába mondta el, de hát én azt mondtam, azt mondták nekem már 3 hónapja, hogy milk, nem bírtam mag. Nem, tűrnöd kell. Nem szereti a teát? Alapján. Úgy hívják laktózallergia. Lejött a lényeg, értem, a laktózérzékeny a felesége. Belefeszültünk, nem egy kicsit? Nem, szerintem ebbe bele kell feszülni. Képzeld, egyszer velem történt olyan, hogy én voltam a fordítottja. Erdélyben volt egy esküvő, ott készítettem a hajat egy hölgynek, egy vendégemnek, és ott ültünk ott a székelykapu alatt? Eléggé háttérben voltunk ott szorítva, ugye, mint fodrász, meg siminkes, meg egyebek, és akkor egyszer csak jött egy hölgy, magyarul mondta, hogy na jó, én akkor ide ülök egy kicsit a magyarokhoz.
És tudod, egy kicsit úgy meglökött igen, engem ez a dolog, hogy milyen szar érzés ez, amikor fordított helyzetben vagy, hogy így van, mert most mi fehérként mindig mi vagyunk a nagy uralkodó, hogy is ilyenkor, és átfordul a dolog, és iszonyú nehéz lesz, és nagyon, nagyon rosszul kezeltem a dolgot. De... Mi nagyon egyetértünk abban, hogy toleránsak vagyunk, hogy most ezt a szót használjam, nem különböztetünk meg, mégis vannak előítéleteink, ugye? De más, az előítél az nem feltétlenül fai vagy vallási alapú tud lenni, hanem én tapasztalás alapú. Én nagyon sokszor kapom magam azon, például amikor a dzsungelbe kimentem, és megláttam, hogy 12-en leszünk, és ki a másik 11 ember, majdnem mindegyikkel kapcsolatban voltak előítéleteim. És bekeveredtünk a dzsungelbe, és nekem a legnagyobb tapasztalás volt az, hogy úristen, csupaszítva vagyunk a ruháinktól, az egzisztenciánktól. Ez jó hely volt. Mindentől levetkőzünk, és abban a pillanatban egyenlőek leszünk, és abban a pillanatban a túlélésért egy közösen küzdünk, ugyanolyan emberek vagyunk, és tök jó fej mindenki. Nagyon elszégyeltem magam, de nagyon. Tudod, Los Angelesben volt mindig ez nagyon nagy konfliktus, hogy színes bőrűek, fehérek hova üljenek a buszon, és egy buszsofőr, egy hőssé vált buszsofőr ugye megelégelte, és azt mondta, hogy nem, itt nincsen olyan, hogy fehér meg fekete, kék, mindenki kék, jó? Úgyhogy a világos kékek üljenek előre, a sötét kékek hátra. Nézzünk egy kis nemzet karakterológiát. Nézzük meg, és arra kérlek benneteket, hogy azonnal, ami kapásból eszetekbe jut, azt mondjátok. Ló? Nemzeteket fogok mondani, és ti azt fogjátok mondani. Német. El fogjátok mondani, hogy milyenek. Igen, kezdjük azt. A németek milyenek, Zoli? Feszesek, redmániások és borzalmas, utálnivalóak. Rend. Mit kimondtam? Feszesek, redmániások, utálnivalóak. És masíroznak állandóan, mint az idióták. Én azt mondanám a németre, hogy precíz. Uh-huh. Ugyanaz, csak minden általánosítás, hogyha... Érthető. Jó, az olaszok, milyenek, Tomi? Lazák. Igen. Dolce vita. Dolce vita. Oké, milyenek az arabok? Nyüzsgőek. Ne provokálj már, hogy az idő. Ne provokálj. Milyenek az arabok? Tőleg kérdezték. Zsizsegőek. Zsizsegőek, aha. Szociálisak. Nagyon közösségiek, utcán élnek. Nyallert. Britek milyenek? Tű. Hát nem szépek. Nem. Sajnos. Belterjesek. Ezt én mondtam. De. Az jó szó, hogy belterjesek? Kicsit. Hát egy szigeten éltek, hát milyenek legyenek. Igen, persze. Hát. És nem tudtak úszni. De tudtak úszni, csak azokat fókának hívják. Zoli, milyenek a svédek? Svédek? Nagyon nagy bunkók, hát borzalmas. Jó pornófilmeket csináltak a 70-es években, azt egyben. Jégkoromban is mindig a finnek mögött kullognak, szegények. Az argentinok, Zoli? Csodálatos emberek, fantasztikus. Barátságosak, kellemesek, szépek, ügyesen futballoznak. Iszonyú jó sokáig vannak, sütnek. Iszonyú székek. És milyen asztalokat? Mondjuk tegyük fel, te meghirdetsz egy állást, egy felszolgálói állást, és ugyanazokkal a képességekkel jelenik meg egy cigány fiú és egy fehér fiú. Hasonló kor, miért, hasonló... Miért a fehéret veszed föl? Engem biztos, hogy Amerikában feljelentenének, mert egyszerűen a külsőségek alapján döntök. Tehát aki a szimpatikusabb... ott nem lehet ugye külsőség, nem lehet az, hogy csak szép ember dolgozik az éttermedben, mert az már egy diszkrimináció. Pedig nem rossz ötlet. Tehát több vendég lenne. Itt engem valószínűleg lecsuknának. Tehát körbenéznének a bestia. Jó, de a szép cigányfiút vennéd fel, és a ronda fehér fiút. Hát ha szebb a cigányfiú, mint a fehér, akkor biztos, hogy őt. Ja, de nem lehet, hogy mi csak szép emberek dolgoznak, háló. Miért nem a kis ronda fehéret, szegény? Gondolnál-e a vendégkörödre, hogy őket irritálhatja? Tehát te toleráns nálunk, vagy is. Nálunk dolgoznak cigányok, tehát nincs ez a probléma. A zenészek ott játszanak. is egyébként. De, tehát nincs ez szerintem probléma. Belerángatok én mindenkit a rasszizmusba. Vagy pecsenyék. Vagy pecsenyék. Elhatárolom magamtól és tisztől. Azért ilyen. Mondom, hogy azonnal. De ez nem. Nem, ez csak viccelődés, nem gondoljuk komolyan. Nem gondoljuk mindenki komolyan. Mindenki egyforma. Persze. Jó, akkor várjál, kitől kérdezzem meg? A zsidrótól. Jó, Tomi. A Tominak van a roma tanítványa, egy van. Csomó. Tehát én az az igazság, hogy én a szakma szerint döntök. Tehát, így hogy van. Milyen a szakmába. Tanulom is sok. Van, és fodrászaim is vannak. Én ismerek is. Mert azt gondolom, hogy...
hogy... De megvan minden. Aki... Szerintem úgy kell dönteni, hogy ki milyen persze a szakmába, és mi, mit hoz. Nálunk azért nagy különbségek és mit tudnak visz lenni. És mit hoz, és mit visz. Rengeteg roma haverom azon, hogy most itt ízélek bele, skatujázva. Ott van például, ja, az nem, de... Még egy utolsó neked, jó? Na. Gitáros csere van a zenekarban, és jelentkezik egy svéd, meg egy argentin gitáros. A svéd egy zseni, tehát egyszerűen ilyenre vágytál. Ez takarodjon vissza az anyjába, argentin. Csak varázsoltuk egy kis előítéletet ebbe a szobába. Figyelj, most. Nézzük kert meg most Hollywood egyik legnagyobb esküvőjét, Gwyneth Paltrow állítólag másodszor is férhez ment, atyavis, néhány nappal ezelőtt, ki és mindenki csak találgatja, hogy ez most a valódi esküvő volt, vagy eljegyzési parti. Nem ez a lényeg az, hogy ez múlt szombaton volt az esküvő, és kb. 400 vendég volt jelen a bulin, köztük rengeteg A-listás hollywoodi sztár. Nézzük meg, hogy... Mit? A-list. A-list. Tényleg, nézzük meg először, tehát ugye most arról lesz, hogy esküvő, vendégek, nézzük a vendégeket. Na. Jaj, ez a... tudom, várjátok, ne segítsetek. Az nagyon jó ez a Cameron Diaz. Ez nagyon jó ez a Cameron Diaz. Nem jól néz ki mostanában. És ez a pasia vagy a testőre volt? Ez valaki, Julia Roberts. Igen. Hát tényleg nagyon-nagyon állistások képeztem. Igen, az biztos. Bevette azt a fogát, ami... Tök jó van, Jennifer Aniston. Egybe van. Lagzi Lajcsi ott van mellette. Tényleg ott volt. Vissza, vissza. Demi Moore. Mi Lagzi Lajcsit látjuk? Ott van, ott van, ott van mellette, látod? Ott mondják neki, hogy fújja ma meg a trombitádat kicsikét. Jaj, az ikrek. Liv Tyler és Kate Hudson. Az ikrek. Azok híres testvérek. Hát mert egy plastikai se visszhez járna. De jó, milyen örömmel mennek bulizni. Steven Spielberg. Jaj, de jó. Azt hittem Rajz János. Amennyiben Lagzitok lenne, a ja magyar celeb vagy sztárvilágból kit hívnátok meg? Hát, senkit. Én mindenkit meghívnék. Komolyan, tehát akit ismerek. De akit ismersz, senkit nem ismerek. De tényleg kíváncsi vagyok, hogy kit hívnál meg. Akik közel állnak hozzánk. De kik azok? Vagy közel ül. Például te. De kit vennék el? A katát? Mondjuk, mit gondolsz? Na most, még jó, hogy eszedbe jutott ez. Lehet álmodozni? Ez a fontos kérdés először. Lehet álmodozni? Most itt benne a kasza, nem? Vagy valamire lemaradtunk? Hát mert akkor, mert mondjuk... ő hozza a sajátjait. Egy ismert... színésznőt veszel el, például a akkor Kata. Ugye annak is van egy bizonyos társasága, aki ismert emberekből áll általában. Hát ezeket nagyjából tudod. Kik legyen? Mondj egy pár nevet, akik szerinted jelen lennének. Zambó Gini. Hát a Klau. Azért, mert a Klau is meghívott most az esküvő. Uh-huh. Ugye Klau? Most lesz a Klaudia esküvő. De úgy van, hogy ti, biztos de... titeket is. Uh-huh. Tehát a második esküvőre csak azt hívsz meg, akinek már második esküvője is volt. De ne... Tehát a Klaudia. Most... Ne zavard már össze. Nem, ja, nem az ja a baj, hanem benyaltam ezt a kérdést tényleg. De... Azt ellenem tették. Bocsáss meg, te vagy potenciálisan az, aki nősülhetsz újra. Aha. De hát mi az, hogy van az Zoli is. Rozi? Én ezt szerintem az adott élethelyzettől függ, mindig mások állnak az ember, tehát hogy van egy persze egy nagyon szűk 10-20-as kör, igen, aki stabil, biztos, és akkor az a külső kör az meg szerintem folyamatosan változik, ez élethelyzettől függ. Érted? Én nagyon sokat dolgoztam együtt a kollégáimmal, a Fördőzzével, Sárközi Ákossal, hónapokat töltöttünk együtt egy stúdióba, biztos, hogy ők jönnének. Aha. Tehát hogy szerintem az élethelyzettől függ. Kiket tiltanátok ki? Én állistásokat van olyan, aki be akarna jönni, de én nem akarnám, hogy bejöjjön? Igen, tenya. Jó példa! Megnéztem tenyát na most. A telefonfülkés játékban. És? Ha halál jó arc, olyan jól mulattam rajta. No, fogalmi semmiről, nem tud semmit, de tök aranyos. Nagyon aranyos a tenya. Nekem az esküvő, én például ugye nem nősültem, és az egyik fő okom az az, hogy én voltam egy millió esküvőn, de azt láttam mindig,
és gondolom, hogy ezzel a hölgyel is így van. Nagyon sokba kerül. Hogy egyrészt, másrészt, hogy igazából a pár nem érzi jól magát, aha, mert annyi mindenkivel kell törődni, megfelelni a vendégeknek, mindenkivel pocintani, pusziszkodni, józan maradni, hogy tudjál dumcsizni. Tehát maga az esküvő, mint rendezvény, az csak a párnak rossz. Ezt sokan igen mondják, hogy az első próbája a házasságnak, az első esküvőszervezés. Most például van egy barátaim, akik össze fognak házasodni a nyáron, már elkezdtek párterápiára járni az esküvő miatt konkrétan, mert hogy azt mondják, hogy ilyen így stressz van, nincs, tehát hogy ez valami elképesztő. Nekem volt esküvőm, a kutyám volt, a Diego, csokornyakkendőben, a két anyuka, két tanú és mi. Utána egy ebéd. És mi volt az ültetés? Azt a sort lehet felhasználni, meg azt érted. És egy kaja egy étteremben, és én mentem koncertezni. Na, sziasztok! A saját esküvőm az Angliában volt, és ugye egy angol apának, ha a lánya születik, akkor általában már a születése pillanatában egy külön számlára a lány esküvőjére gyűjti a pénzt. Tehát gyakorlatilag nekem nem kellett fizetnem semmit, mint fiú, kimentem, kiutaztam a családdal, nem voltunk sokan, tehát 10 fő körülbelül, kimentünk szépen, minden meg volt már, elő volt készítve, és mentem oda a étterem részből kilépve egy kis bár, és akkor szeretnék egy sört, mint főleg így kérni, one beer please, ki, és mondták, hogy 3 font. Hát de hova nősültem be? És bizony az esküvői ízében nem volt a kinti bárba való fogyasztás belekalkulálva, úgyhogy összesen 6 fontot költöttem, mert 2 korsó sört ittam meg. Kinek mennyibe került az esküvője? Zoli, a tiéd? Hát ez szerint 4000 forint. Tomi? Hát én nekem nagyon sokba. Én utána a másnap, amikor ugye az összes számla bejött, és ugye másnap volt egy elszámolás, utána 40 fokos lázom. Ez tényleg igaz, tényleg igaz. Tehát konkrétan megláttam a végösszeget, és ott egy ilyen heveny infarktus kaptam, igen, és lefeküdtem, és belázasodtam, képzeld el. Jó, pisel a stressz. Enyém nem tudom, mennyi volt, mert az apusom. Az enyém, én annyit költöttem rá, de egyébként drága esküvő lehetett, tehát ilyen több 10 000 fontos tehát esküvő. Rejtett csapdák vannak az esküvőben, például a kinti bárba fogyasztás. Na az, amit onnan kaptam, úgyhogy volt bent pia, rendesen mindenféle, és a bárból jött egy olyan számla, hogy ott tényleg letérdeltem. Meg ott kijártak az ilyen jóképű fiatalemberek, és kint kéregették a jacket, meg egyebeket. És ott összejött egy ilyen messziről jól látható összeg. A Holdról is, nem? Minden. Ha terveznétek, milyen lagzi terveznétek? Én egy ugyanilyet. Én még egy ugyanilyet. Csak kicsit kevesebb vendéggel. És maga... De most csak ketten lennénk. Maga, ugye mind a ketten elváltak vagytok, maga a házasság az benne van még a pakliban? Várjál? Igen. Nem igen, tudom. Benne van. Igen, hova mondjam oda? Igen, igen, benne van. Benne van. Köszönöm szépen Mozsola Rozinának, Zsidló Tamásnak, Gasztas Zolinak, Zsozó, és Hajdú Steve-nek. Nálad volt a nappoénja, nem vágják ki. Így van, ennyiünk fért a mai műsorban, és most jön természetesen Hajdú Peti, természetesen a frisbee-vel jó szórakozás, és miért 7 múlva jövünk a Estek Bocskorral. Jó éjszakát, viszontlátásra!